November 1-től téli üzemmódban napi 24 órában fogadják és látják el az otthontalanokat a szekszárdi hajléktalan szálon. Az éjjeli menedékhely 20 fő férfi és 5 fő nő számára van nyitva, az átmeneti szálló 6 férfi befogadására képes. A nappali melegedőn pedig 50 ember tudnak ellátni, mondta el Szűcs László szakmai vezető. Népkonyha is működik a téli időszakban, itt szintén 500 főnek biztosítanak melegételt, illetve az utcai szolgálat is fokozottan jelen van a hideg időben. Az utcai szociális munka az közterületi ellátásról szól, illetve hát azoknak az embereknek a gondozása, akik nem lakás céljára szolgáló helyiségben töltik az éjszakájukat. Én azt mondom, hogy a jelen pillanatban a 15 fő körül mozog ezeknek az embereknek a száma. A hajléktalan ellátó intézményt egyre nagyobb kihasználtsággal veszik igénybe a rászorulók, viszont az a tapasztalat, hogy az otthontalanok száma Szekszárdon évek óta stagnál, tette hozzá Szűcs László. Vagyis egyre többen tekintenek partnerként az önkormányzati szolgáltató munkatársaira. Az utcán élő embereket a szociális munkások igyekeznek ellátni a téli időszakban. Főleg a kint élő embereknek a meleg ruházat, takaró, gyertya, az, ami segítségül szolgálhat, a bent ügyfelek számára és a kintiek számára egyaránt az élelmiszer, tehát a tartós élelmiszer, és hát minden, ami az ünnepeket mondjuk szebbé megkitételheti. A Szekszárdi Szociális Intézmény idén karácsonykor egy adományozó jóvoltából ünnepi menüvel is készül a hajléktalan emberek számára.